Nos hát üdv mindenkinek, én ProSpeaker vagyok, és itt is lennék egy olyan videóba, és ma itt is lennénk a Kérdezd kalandunk folytatásával, és itt is vagyok a következő résszel, nagyon remélem, hogy tetszeni fog nektek, és akkor ismét kérdéseket fogok felolvasni, amit ti írtatok, és ha meg írtok, akkor lehet, hogy még csinálok még egy harmadik részt is, de ezt mindenféleképpen írjátok meg kommentbe, hogy szeretnétek-e, és hogyha írtok kérdést, akkor benne lesz abban a részbe, szóval ne felejtsetek a kérdéseket írni, link a leírásban az ehhez vezető közönségi poszthoz. És akkor nézzük is az első kérdés, az új kérdés, mert ennek már volt egy előző része is, azt ide kattintva tudjátok megtekinteni, csak ha érdekelne, nem kötelező. Melyik a legszebb pillanatod, melyik a legjobb filmed, melyik a kedvenc márkád? Melyik a legszebb pillanatod? Az életemben vagy a YouTube-os karrieremben, ez sem mindegy. De akkor most mondom a YouTube-os karrieremet, akkor hirtelen elkezdtek nagyon nagy számban nőni a feliratkozóim. Az egy hatalmas élmény volt, és csak is nektek köszönhetem, szóval köszönöm szépen mindenki, aki most feliratkozott rám, és itt van ebben a videóban. Meg annak is, aki csak szimplán feliratkozott, annak is most egy ilyen agyhullámokban küldöm a köszönetemet. Melyik a legjobb filmed? Hát én azt mondanám, hogy a Jumanji, de én sokféle filmet szeretem az akciófilmeket például. Melyik a kedvenc márkád? Hát márka? De milyen márka? Üdítő márka, cipő márka? Itt most mire akar ezzel utalni? Hát, hogyha mindegyik egyben, akkor azt mondanám, hogy nekem a piroska a legjobb márkám, piroska szört. Ezt a kérdésre tudtuk, nézzük a következőt. Hány éves vagy? Melyik a kedvenc állatod? Van barátnőd? Hány éves vagyok, azt nem mondom meg, de azt elmondom, hogy 15-től fölfele, de azt nem mondom meg, hogy mennyivel. Melyik a kedvenc állatod? Hát én azt mondanám, hogy a macska meg a kutya, de még van ott a tigris, az oroszlán, mindenféleképpen írjátok meg az összes kérdésre a válaszotokat, ha szeretnétek, persze, mert nem kötelező. Van barátnőd? Hát őszintén szóval nincs barátnőm, majd mindenféleképpen majd bele fogom vetni magam a barátnő keresésbe, és akkor meg már lesz. Van barátnőd? Ezt elmondtam, hogy nincs. Szia, mit fogsz írni? Szia, mit fogsz írni? Hát, most ezekképpen ez egy jó kérdés. Éppen most egyébként a te kérdésedet tettem ki. Kedves Rolika, 5183. Most éppen a te kérdésed van itt kint alul. Szóval ezt írom most ide ki. Na de is lett volna ez a videó, ez egy kicsi rövidke videó volt, ugye csak ennyi kérdés gyűjt össze, de hogyha több kérdés fog összegyűjni, akkor hosszabb is lesz a videó. Ha szeretnétek, akkor nyugodtan írjátok meg kommentbe, szeretnétek a harmadik részt. Én ProSpeaker voltam, legyen további szép napotok, találkozunk legközelebb, sziasztok!